Hello mindenkinek, én Gibi vagyok, és köszöntelek titeket egy újabb Minecraft videóban. Ma egy újabb custom mapen fogok játszani, amit a Team Vulu nevű csapat készített, és ebben a videóban a Witherstorm-mal fogunk megküzdeni a Minecraftban. Igen, jól hallottátok, ugye a Minecraft Story Mode-ban van ez a nagy szörnyeteg, a Witherstorm, ami ugye pusztít, és az a fő ellenség a sorozatban. Na már most ezt megcsinálták Minecraftban, és azt kell, hogy mondjam, hogy az egyik legkirályabb uralkotás, amit valaha is láttam. Úgyhogy ezzel fogunk most játszani. Ugye amint végzünk egy epizóddal a Minecraft Story Mode-ban, úgy szoktuk csinálni, hogy utána Minecraftban is megnézzünk valamit ezzel kapcsolatban. Hát ez most a negyedik epizód vége miatt készül el ez a videó. És hát akkor nézzük is meg, ugye Minecraft Story Mode Witherstorm az utolsó nagy küzdelem a Minecraftban, amit a Vulu nevű csapat készített, és velük kapcsolatosan minden információt megtaláltok a leírásban, illetve a pálya letöltés linkjét is. És szerintem akkor kezdjünk is bele, számítsatok arra, hogy nagyon király lesz. És meg is érkeztünk, srácok, itt vagyunk, ugye bezuhantunk a Witherstormba, és itt vagyunk a belsejében, és itt van velem valahol Ruben, itt van. Csak egy kicsit fél, mert ha rám néz, akkor látni fogjátok a szemén, hogy egy kicsit, igen, egy kicsit fél, igen. És itt is van nálunk ugye a gyémánt balta, ugye lehetett választani, hogy kardot vagy baltát kraftolunk. Most itt az a választás van, hogy egy baltát kraftoltunk, amit ugye Ivor enchantolt. És hát itt vagyunk ugye a Witherstorm belsejében, ami zseniálisan néz ki, és onnan magasból estünk le. És tényleg így nézett ki a belseje, ugyebár ilyen kis lilás belseje volt, mindenhol ilyen furcsa foltok, illetve világító gombák, meg néhol ilyen halott emberi fejek, amik világítottak, és hát igen, elég durván néz ki. Szerintem akkor menjünk is, nem Ruben? Menni akar szerintem, de nincs visszaút Ruben, az a baj. Úgyhogy most Jesse-ként játszok, egyébként nem hiszem, hogy megváltozott volna a skinem, de attól függetlenül zseniálisan néz ki ez az egész. Úgyhogy akkor tényleg küzdjünk meg a Witherstorm-mal még egyszer. Közeledünk már, és ott van a parancsblokk, srácok, ami az egész szerkezetet működteti. Wow, és itt vagyunk ugye a központjában, itt vannak a csápok, amik védik. És gondolnám én az a nyaka lenne, hogy igazából nem is tudom, hogy micsoda. Nagyon királyul néz ki. Ruben jön? Vagy Ruben ott maradt? Mondjuk jobb is, hogyha ott marad, mert nem akarom, hogy meghalljon itt is. De azért megnézem, hogy biztos itt marad-e. Nem, nincs itt Ruben, akkor Ruben már elkalandozott valahova. Úgy látszik, hogy saját utakon járnát, akkor pusztítsuk el a parancsblokkot, én amondó vagyok, srácok. Ruben szerintem berühödött. És öljük meg a csápjait, hogy fel tudjunk mászni a parancsblokkhoz. Aha, és ez a nehezítés a pályában, azt elfelejtettem mondani, hogy akárhányszor ütünk, megváltozik a helye az inventorinkban a baltának. Ez ugye egy kis nehezítés, ugye a Story Mode játéknak egy teljesen másik harc rendszere van, és ezt nem tudták megcsinálni itt Vanilla Minecraftban, úgyhogy ezzel nehezítették most a küzdelmet, és igen, jól hallottátok, ez Vanilla Minecraft, egyetlen egy mod sincs telepítve. Tehát le a kalappal a készítők előtt, mert ez zseniális ez a pálya. Úgyhogy öljük meg a csápjait ezzel a gyémánt baltával, ami egyébként egész jól néz ki. Viszont ezek pedig nagyon sokan vannak, és én meg nagyon sok, nagyon sok életet veszítettem. Úgyhogy mostantól vigyázni kéne, mert nem akarok meghalni. Konkrétan a Minecraft világ sorsa függ most tőlünk, hogy meg tudjuk-e ölni ezt a szörnyeteget. Úristen, ezek nagyon sokan vannak. Na, gyertek. Oké. Már itt vagyunk konkrétan a legelején, idáig elüldöztek engem. De majd mindjárt megölöm őket, és baromi jól néznek ki. Tehát ez itt a Witherstorm csápjai konkrétan ezek, és hát most őket kell megölnünk, és elvileg utána fel tudunk mászni a parancsblokkhoz, mert hogy közben az is megváltozott ezek szerint, és már magasabban van. Mondjuk ez így volt a játékban is, hogy felemelkedik. Na most már azért meghalhatnátok, mert én sem állok túl jól életpont. Ügyileg, ajaj. Hát lehet, hogy ebből halál lesz az én részemről. De azt el kell ismerni, hogy jól kitalálták ezt a harcrendszert, hogy folyton aribugrik, hoppá, a baltám az inventorimban. És meghalt az egyik egyébként, is ilyen kis kék felhőt hagyott maga után, ami szintén baromi jól nézett ki, de nekem ez a környezet is nagyon tetszik. Tehát ezt el tudnám itt nézegetni egy ideig, itt a Witherstorm belsejét, akár mennyire is furcsa hangzik, és megölt a csáp.
Úgyhogy ez most nem jött össze, de próbáljuk újra. Ó, és itt van, nem vettem fel, amit dobott az egyik csáp, ugye az egyiket sikerült megölnöm, és dobott egy létrát, hát ezzel kell majd fölmennünk a command blockhoz, még a neve se jutott eszembe. És megint láttuk azt a kék felhőt, ami nagyon király jól néz ki szerintem. De hát már akkor kettő meghalt, majd azt a létrát még föl kéne azért venni, mert jaj, mert anélkül nem tudunk tovább jutni, itt is van. Oké, és akkor van még hátra három, ha jól látom. Lehet, hogy ez négy. Lehet, hogy összement néhány csáp egybe. Oké, már csak kettő él. És van nálunk négy létra. Jaj, nyugi van, várjatok, hát most. Oké. Jó, már csak te kell lesz. Úgy ne. Oké. Meg is van, tehát hat létra van nálunk, srácok. És mit ír? Igen, ez egy létre, amit a Witherstorm egyik csápja dobott, és fadeszkára tudjuk letenni, hát akkor tegyük is le szerintem, bár már nincs sok életem, ami elég szomorú. Aha, és tényleg megemelkedett a parancsblokk. Oké. Na hát akkor vigyünk be még egy ütést. Ajaj, és fordul is a Witherstorm. Most itt vagyunk konkrétan a tetején. És ott van a parancsblokk, hát akkor arra kéne feljut. Láthatjátok, hogy bent van a feje, ugye ez az alapjátékban is így volt, a story módban, hogy itt most minket keres konkrétan a fej. Van neki ez a kis sugara, amit kilövel, és ezen kéne nekünk fölmenni szerintem. Föl tudok én menni? Nem. Hogy fog ez engem fölvinni? Aha, várjatok, mintha ment volna egy ideig, vagy nem. Képzelte, hogy nem jött össze. Hogy ez magától fog vinni? Ahó! Ó! Oh. Aha, sikerült felrepülnem, úgy látszik. És itt vagyok a fején. Oké. Okay. Nem tudom megütni a szemét. Úgyhogy hát gondolom ez a szeme. Oké, okay, hát akkor vigyük be a végső ütést szerintem, srácok. És ott van a szakarék, ugye? Olyra estünk le a végén. Hát remélem most nem fogunk. Nem tudom megütni a szemedet. Hát annyira szeretném, mert gonosz, hogy oké, hát akkor Parker tudás következik. Oké, hát akkor próbáljuk meg ezt még egyszer. De most ezt nem kéne elrontani, csak az, hogy olyan sötét van itt, hogy alig látom, hogy hol kell ugrani, illetve hát nem is tudok parkörözni, tehát nincs túl sok esélyem. Oké, hú, jó, közel vagyunk. Akárhol is vagy, Ruben, szurkolj nekem. Jó, hát akkor a Minecraft nevében. És ki is zuhantunk, és sikerült megölnünk a Witherstormot, srácok. Gratulálunk, sikeresen legyőzted a Witherstormot, és hát természetesen ugye a Team Vulu nevű csapat készítette ezt a pályát, a YouTube csatornájuk pedig, hát Team Vulu. Egyébként rengeteg nagyon király pályájuk és egyparancsos szerkezetük van, úgyhogy nagyon tudom ajánlani, hogy megnézzétek a munkájukat, és hogyha valamelyik megtetszik, akkor nyugodtan próbáljátok ki. És hát láthatjátok, hogy ez egy elég rövid videó volt, ugyanis ez egy elég rövid kis újraalkotása ennek a nagy küzdelemnek, viszont valószínűleg rengeteg munka volt benne, úgyhogy le a kalappal még egyszer a készítők előtt, mert zseniálisan megcsinálták ezt az egészet. Nektek pedig köszönöm szépen a figyelmeteket, remélem, hogy tetszett nektek ez a kis rövid videó, hogyha ez így volt, akkor kérek jelezzétek ezt egy lájkkal, és írjátok meg kommentben. És hogy újak lennétek a csatornán és tetszett nektek ez a videó, akkor kérlek iratkozzatok fel továbbiakért. Természetesen a pálya letöltési linkjét megtaláljátok majd a leírásban. És hogyha gondoljátok, akkor írjátok meg, hogy nektek hogy sikerült ez a küzdelem. Szóval még egyszer köszönöm a figyelmeteket, találkozunk a következő videóban. Addig is, sziasztok!